15 Géniusz tehetségpont tanévének ünnepélyes megnyitóját. Megkezdődött a Géniusz Jótékonysági Alapítvány 2023-2024-es tanéve. A központi ünnepélyes tanévnyitóra a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola felsőfokú szakképzési intézetében került sor. Az elmúlt években az alapítvány 15 tehetségpontot hozott létre, amelyeket megfelelő technikai eszközökkel láttak el, és így egyszerre kezdhették meg a foglalkozásokat is. Az idei tanévben 1530 fiatal jelentkezett a tehetségpontok foglalkozásaira. A Géniusz Jótékonysági Alapítvány 2011 óta mindent megtesz annak érdekében, hogy Kárpátalján egyetlen egy tehetség sem vesszen el. Lehet az különböző tudományterület, művészet, sport, zene, tánc. Nagyon igyekszünk, hogy nehogy azt a bűnt kövessük el, hogy valaki kimarad, valakiről megfeledkezünk, vagy valaki úgy érzi, hogy nem találja a helyét. Ezért számos programot kínálunk a gyermekek számára egész tanévben. De talán a legfontosabb programunk, ami alap, ez a 15 Géniusz tehetségpontnak a működtetése. Nagyon nagy munka folyik a háttérben, már január óta mindig, hogy a tanév az tartalmas legyen, érdekes legyen, mindazonáltal számos tanulási lehetőséget kínáljon. A kollégák megkezdik a tananyagok kidolgozását, csoportbontásokon vitatkoznak, különböző korosztályokat alakítanak ki, különböző tantárgyi blokkokat hoznak létre, ha valaki figyeli a honlapunkat, látja, hogy szinte soha nem ugyanaz, évről évre más. Kezdetben 7-8 tehetségponttal dolgoztunk, ma már 15 tehetségpontban zajlik a munka, és ahogy mondtad, szeptember 22-től október 3-ig 1530 gyermek nyújtotta be idén a jelentkezését a programokra. Minden tehetséges fiatalnak meg kell adnunk a lehetőséget, hogy tovább tudja fejleszteni képességeit, ezért is indítottuk el több mint 10 éve a fiatal tehetségek felkarolását a tehetségpontok által. Emeltek Jórosz Ildikó, a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola és a Kárpátaljai Magyar Pedagógus Szövetség elnöke. Tudjuk, hogy 21. században nagyon sok információ jut a gyerekekhez, de sok esetben a gyerekek még nem képesek arra, hogy önállóan rendszerezzék és megkapják azt. És az információ gyorsul is egyrésztről. Másik részről azt is tudjuk, hogy olyan helyzetben élünk, ahol az általános és átlagra készülnek azok az óratervek és tantervek, amelyek kell a tanárok tanítanak. Így az egyik gyerek azért szokik le a tanulásról, mert neki túl sok, a másik meg azért, mert túl kevés. Na mi most a tehetségpontokkal azt akartuk elérni, hogy Kárpátalja szerte minden régióban azon gyerekeknek, akik valamilyen tantárgyból jók, vagy szeretik, de nem kapják meg az általános iskolai tanterv keretén belül az őket kielégítő információt, azokat mozgósítsuk, és adjunk nekik egy plusz lehetőséget. A kárpátaljai magyarság érdeke az, hogy olyan fiatalokat neveljünk, akik évtizedek múlva a vidék értelmiségi rétegét képezhetik. Ezért kiemelten fontos a Géniusz tehetségpontok munkája. Emelte ki Csernicskó István, a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola rektora. Úgy vagyunk kicsit mi is, mint mondjuk egy nemzeti sportválogatott szövetségi kapitánya. Ahhoz, hogy jó magyar foci válogatott legyen, kell, hogy sokan futballozzanak, mert minél többen futballoznak, annál könnyebb kiválogatni a legjobbakat. Így vagyunk mi is. Azokat a fiatalokat, akiket sikerül ide bevonzani, akiket jól érzik magukat, akik azzal töltik az idejüket, hogy tanulnak, vagy éppen sportolnak, szóval hasznos dolgokkal foglalkoznak, az nem csak azt jelenti, hogy ők fejlődnek, hogy ők több, jobb gyerekek, tanulók, sportolók lesznek, hanem egyben olyan utánpótlást tudunk biztosítani magunk, vagyis a főiskola számára, amely színvonalas. És azok a gyerekek, akik részt vesznek ezeken a tehetségnapokon, azok tudnak tanulni, azokat érdekli a világ felfedezése, és azokat érdekelni fogja majd 17-18-19 éves korukban is az, ami körülöttük van, és így
olyan felnőttekké válhatnak, akik a közösségükért hajlandók tenni, akik számára nem új az, hogy együttműködnek másokkal, akik nem lepődnek meg azon, hogy jé, tehetséges gyerekek, tehetséges felnőttek vannak nem csak az én osztályomban a pattársam, hanem más településeken is. Úgyhogy ez a közösségszervezés, ez a ismerkedés, és hát hogy úgy mondjam, a kíváncsiság és a tudásvágy felébresztése, ezek mind-mind benne vannak abban, hogy belefugtunk ebbe a munkába, és hogy most már évek óta csináljuk is. A tehetségpontokon minden tanévben különböző tematikájú órákon vehetnek részt a fiatalok saját korcsoportjukban. Ugye 1500 gyerek az azért úgy jön össze, hogy Kárpátalján van több mint 80 magyar iskola, és akkor a magyar iskolákból gyűjtjük össze hétvégén. És lehet, hogy egy-egy kis térségben, ahol ezek a tehetségpontok működnek, ott csak egy-két gyerek van az iskolában, vagy egy gyerek van, akit érdekel mondjuk a biológia, vagy a kémia, vagy jobban érdekel a matematika, a többit ez nem érdekli. Ezért nekünk ezeket a gyereket viszont, ha összeszedjük egy pontba, akkor ott már 5-6-10 gyerek lesz, akit érdekel a biológia. Ezzel teremtünk egy közösséget, másrészt rájönnek, hogy mások is foglalkoznak ezzel, ott már jobban mernek készülni, és ott egy magasabb szintű feladatot tudunk nekik adni. Nem azt mondom, hogy mindenkiből tudóst nevelünk, hanem azt szeretnénk elérni, hogy minden gyerek a hozzá legközelebb álló tevékenységgel foglalkozol, amiben aztán majd 100-al, 150-nel, 200-al is bele tud állni. Ha 200-al beleáll, akkor lehet belőle bármi a világon. Csak elhivatott legyen ezen a területen. És ezért van az, hogy ez a Géniusz Alapítvány, ez több irányba is mozdult. Lásd a tehetség, a testnevelési tehetség, jövő héten az énekzene, a művészetek iránt foglalkozó tehetségekkel foglalkoztunk. Ez, amivel indultunk, ez a szaktantárgyak, tehát a tudomány iránti tehetségeknek a felkutatása, megtalálása és azoknak az ápolása azon a szinten, amilyen szinten mi tudunk velük foglalkozni. A foglalkozásokat Aknasz Latinától Ungvárig 3 hétvégén tartják majd a kijelölt tehetségpontokon. A záró alkalomra november 25-én kerül sor.